Fesztivál hangulat Komáromban. A Duna két partján fekvő Észak- és Dél-Komárom közös gondolkodása a turisztikai fejlesztésekre is kiterjed. A komáromi napok több ezer turistát vonz. Kétségkívül Dél-Komárom az, ahol az első komoly lépés történt meg a tudatos turisztikai koncepció kiépítésében. A városban már TDM-ben gondolkodnak, turisztikai desztináció menedzsment a betűszó teljes alakja, és hogy ez miként valósulna meg a két Komárom esetében, dr. Molnár Attillát, Dél-Komárom polgármesterét kérdeztük. Az úgynevezett TDM-ek, ezek Európában is több helyen működnek, és a legjobb példa egyébként arra, hogy országok között hogy lehet egy ilyen turisztikai desztinációs menedzsmentet működtetni, az például a Bodeni tónak a TDM-je, ahol 3 ország, ugye Ausztria, Németország és Svájc működteti a Bodeni tói TDM-et. Ott egy kártyával egyébként a 3 országban tudnak a turisták működni. Tehát én azt gondolom, hogy előttünk az a lehetőség áll most, hogy Komáromban egy olyan turisztikai együttműködést tudjunk kialakítani, hogy mondjuk egy Komárom kártyával Észak- és Dél-Komáromban, vagy akár még az Észak- és Dél-Komáromi térségekben egyaránt lehessen kedvezményekhez hozzájutni. A közös tervezésbe a két Komárom mellett már több város bekapcsolódott. Mi egyébként felvettük a kapcsolatot Bábolnával is, Tatával is, hiszen a mai turizmus már nem arról szól, hogy 1-2 napra ide érkezik valaki, hanem minden napra kell valami produkciót mutatni. Ugye itt van a bábolnai ménesbirtok, itt van Tata a maga látványosságaival, itt van maga Komárom, ahol az erődök kapcsán több napot is el lehet tölteni. Tényleg a fürdőnk olyan, amelyiknek a gyógyvize egyedülálló, úgyhogy én abba bízom, hogy példát tudunk majd mutatni mi is az európai térségnek, hogy lehet egy közös turisztikát csinálni, úgy, hogy egy városban élünk, de 2 országban. A szándékhoz Észak-Komárom is készséggel csatlakozik, nem feledve azt a tényt, hogy a turizmus jelen helyzetben az egyetlen eszköz, amely láthatóvá teheti ezeket a városokat. Ráadásul az egyre súlyosbodó munkanélküliségi mutatókat is pozitív irányba befolyásolná az átgondolt, tudatos turisztikai stratégia. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.